kézi aratóverseny, nevelőszülői családi nap, vízbe fulladt az építkezésen, strandok éjszakája. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2023. augusztus 30-án 18 óra 5 perckor. Díszes felvonulással érkeztek meg a kézi aratóverseny résztvevői a búzatáblához Kunmadarason. A hármas kerületek, a Jársága, Nagykunság és a Kiskunság települései 2005-ben indították el a hármas kerületi kézi aratóversenyt, amely a koronavírus járvány miatt 2 évig kimaradt, tavaly pedig Szank adott otthont a versenynek. Másfél évtized után újra Kunmadaras rendezhette meg a nemes versenyt. A repülőtéren tartott megmérettetés kezdetén Fazekas László református lelkész áhítatott, Balog Marianna polgármester pedig köszöntőt mondott. Ebben az évben 17. alkalommal kerül megrendezésre a kézi aratóverseny, amelynek településünk ad otthont, itt a volt szovjet katonai repülőtéren. Az 50-es évekig az aratás a parasztember egyik legfontosabb és legnehezebb nyári munkája volt. Általa biztosította családja számára a kenyeret. A paraszti gazdálkodás átalakulásával, majd megszűnésével a kézi aratás a múlt élet, és végzése napjainkra már csak hagyományőrző bemutatóvá vált. A hagyományőrző csoportok rendszeresen felidézik és bemutatják a kézzel történő aratás munkafolyamatait, így tisztelegve őseink előtt, de nagyon fontos az is, hogy a fiatal generáció is megismerje a régi szokásokat. F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő és Huba Imre vármegyei közgyűlési elnök is felszólalt. Utóbbi reményét fejezte ki, hogy a tavalyi történelmi aszályt követően az idei évben a gabona termés mennyiségben és minőségében egyaránt jobb lesz. Én kívánom mindannyiuknak, hogy ezt a csodálatos hagyományt, mert most már igazából a kaszálás csak hagyomány és hagyományőrzés. Mert talán az udvaron, a ház körül még van, aki előveszi a kaszát, de már egyre kevesebben. Már az én fiam is fűnyíróval nyírják a füvet, és hogyha mondanám nekik, hogy meg kell fenni a kaszát, az talán még menne is. De hogy megkalapálni, na az igazi kaszás. Aki jól meg tudja kalapálni a kaszát, és meg is tudja fenni. Én kívánom mindannyiunknak, hogy ezt a hagyományt őrizzük meg, hiszen ez a miénk, ezek a mi gyökereink évszázadokon keresztül az őseink ezt a munkát folytatták, és nem csak egy jó találkozó, hanem azoknak az ősök előtt is tisztelet, akik előttünk járták, akik előttünk művelték ezt a földet, akiknek köszönhetünk mindent. Bár az idei év az bővelkedett fordulatokban, és szerencsére az elmúlt esztendőhöz képest a termés is jobbnak ígérkezik. Tehát vastagabb rendeket várunk majd az aratóversenyen, és ami kakastalédmentes, alacsony tarló, vélhetőleg a tiszta marokszerés után a kévéket egybekötve láttatja majd a csapatok ügyességét, az azt hiszem, hogy szemedgyönyörködtető lesz, és mindenki számára felemelő, hogy ezek a hagyományok éltettek bennünket ezer esztendőn keresztül itt a Kárpát-medencében. És valóban, hogy megtiszteltünk, miután a Kölesről áttértünk a búzára, lett volna az alakor, vagy tönke, vagy tönköly, vagy észtívum búza, a lényeg az volt, hogy az életet hordozta. Annak köszönhettük, hogy a társadalmunk megerősödött, hogy a gazdaságunk megerősödött. Ennek köszönhettük, hogy 100 évvel ezelőtt a Kunságról származó bánkuti búzából készült lisztet a Chicago járótőzsdén jegyezték. Ennek köszönhetjük, hogy a hagyományainkat akár még a 200 évvel ezelőtt született Kölcsey is beleénekelte nemzeti imádságunkba. És hogyha jól körülnézek, akkor annak a esztendőnek, ami elét állunk, talán egy jobb gazdasági évnek kell következnie, hiszen a tavalyi évben minden tragédia és minden sötét látkép megjelent előttünk, hiszen óriási történelmi méretű aszály volt az elmúlt 150 esztendőben nem látott mértékű történelmi aszály, ami megviselte a gazdákat és megviselte a mezőgazdaságot.
A tavaly évben csupán a legalacsonyabb mértékű részt tudta vállalni a mezőgazdasági, nemzetgazdasági összteljesítményből. Bízunk benne, hogy ebben az évben viszont húzó ágazat lehet. A református óvodások műsora után a jelenlévő Jász, Kiskun és Nagykun kapitányok előtt a csapatok kihúzták a táblák sorszámát, majd lovas felvezetéssel, ökrös szekér kíséretével gyalogosan nótázva indultak el a hagyományőrző csapatok, köztük a Vajdaságból, Horgosról érkezett arató csapat is. Az indulóknak egy-egy 10x10 méteres búzatáblát kellett betakarítaniuk, amit a kapitányokból álló zsűri értékelt, a néprajzosokból álló zsűri pedig a reggeli terítékeket kóstolta végig. Itt a helyi sajátosságokkal várták a zsűrit és az érdeklődőket a csapatok. A Szent Ágota Gyermekvédelmi Szolgáltató Jász-Nagykun Szolnok Vármegyei Nevelőszülői Hálózata a nevelőszülői családok részére családi napot rendezett a Szélmalmi Fogadóház udvarán. A részletekről Bíróné Szabó Anikó szervezőt kérdeztük. Tiszafüred, Karcagi térség településeiről érkeztek ma nevelőszülői családok, illetve gyerekek, és nekik tartják ezt a közösségépítő játszós programot a nevelőszülőkkel, mondta a program főszervezője. Ugye a Szent Ágota Gyermekvédelmi Szolgáltatónál rengeteg élménypedagógiai foglalkozás van. Része az is, hogy a nevelőszülői családokat közelebb hozzuk egymáshoz, illetve hogy a gyerekek sorstársaikkal lehessenek ugye egy közösségben. Ugye ez a szolgáltatónk erőssége is gyakorlatilag. Rengeteg élményprogramunk van, táborok, családi nap, múzeumlátogatás, állatkertlátogatás. A Szélmalmi Fogadóház udvarán egy rendőrautóba is beülhettek a gyerekek, de számos foglalkozás vár rájuk a nap során. Lesz kötélhúzás, az a gyerekek kedvence, az életre halálra szokott történni, illetve a bográcsban főzünk paprikás krumplit kolbásszal, van kézművesarunk, tehát csillámtetoválástól kezdve arcfestésig, meg mindenféle kreatív foglalkozás áll a gyerekek rendelkezésére. Érkezett hozzánk egy bohóc, aki majd lufit fog hajtogatni a gyerekeknek kívánság szerint, kis zenés tornával készültünk, ugrálóvár van. Úgyhogy igaz, és átmehetünk a Szélmalomba, és megtekinthetik a gyerekek magát ezt a csodás kis emlékművet itt. A központ Szegeden van, viszont Szolnok megyében is közel 500 nevelésben lévő gyermekről gondoskodnak, és 150 nevelőszülő végzi ezt a csodálatos hivatást. Szirénák hangja zavarta meg a csendet Tiszaörvényen, miután egy középkorú férfi egy úszóház építkezésén belezuhant és eltűnt a folyóba. A helyszínre kiérkező szervek azonnal elmerült férfi keresésébe kezdtek. Felkavaró tudósítás következik. A keresésben részt vett a Hajdú mentőcsoport, az Életjel Szolnok, a Legott mentőcsoport, az Agria Eger és a Spider mentőcsoport. A megfeszített tempójú kutatás során a mentőcsapathoz tartozó King nevű kutya egy a folyóba bedőlt fa alatt a keresés megkezdésének napján jelezte a testet. Mint megtudtuk, akkor műszerrel ezt nem sikerült pontosítani a gallyak véget. Aznap a búvár kutatást is fel kellett függeszteni a vízben lévő uszadékok miatt. A riasztott mentőcsapatok közül a mi egységünk a búvár feladatokat, illetve a műszaki mentést végezte el a tiszafüredi káresetnél. Itt a búvaraink egy nagy méretű bedőlt fának az alját, illetve az ágai között vizsgálták át, amennyire be lehetett jutni. Már csak azért is, hogy utána, hogyha elmozdítjuk a fát, akkor nehogy véletlen több kárt okozzunk, mint amennyi haszonnal jár a munka. És ezek után a műszaki szerrel ezt a nagyméretű fát kimozdítottuk, hogy elősegítsük a testnek a felszínre jövetelét. Másnap az összeállított kereső csapat műszaki mentőeszközökkel kiegészülve folytatta a keresést. A mentőkutyák bejelölték a helyet, amiről szó volt, leszűkítettük a területet. A búvárok biztosítás mellett bementek a vízbe, és víz alatt átvizsgálták a fatörzset, illetve azokat az ágakat, ahova be tudtak jutni. Természetesen itt nagyon sok helyre nem tudtak bemenni nagyon mélyen, itt az élő tiszáról beszélünk, aminek igen erős sodrása van, és a búvárainkat sem kockáztattuk feleslegesen, de átvizsgálták azokat a területeket, ahol hozzá lehetett férni, majd
Mikor ez megtörtént, akkor rögzítették a fát a műszaki szernek a csörlőihez, és ennek segítségével elhúztuk a területről. Majd a keresésben résztvevő három kutya újból megerősítette a testhelyét. A kereső csapat a jelzés helyén a fát a folyóból kiemelve az elmerült férfi holttestére talált. A strandok éjszakáján több mint 100 hazai fürdőhely egyedi kedvezményekkel, látványos programokkal várta vendégeit. Hajdúszoboszlón érkeztek is hosszú tömött sorokba. A strandok éjszakája Csobbany velünk programhoz az Akászliget fürdő is csatlakozott. A Magyar Fürdőszövetség 13 évvel ezelőtt kezdeményezte, hogy a múzeumok éjszakájához hasonlóan a strandok is rendezzék meg a maguk éjszakáját. A különleges marketing akció célja az volt, hogy a nyári főszezonban népszerűsíthessék önmagukat a fürdőhelyek. Idén a 11. strandok éjszakájára készültek a fürdők. Megmondom őszintén, hogy amit én most látok, az már magasan fölülmúlja a várakozásainkat. Nem tudom megsatszolni, hogy hányan leszünk. Mi arra számoltunk, hogy 1500 ember fog bejönni hozzánk ma éjszaka, de már a számok azt mutatják, hogy ennél lényegesen több vendég fog ellátogatni hozzánk. Bár a Fürdőszövetség közösségi oldalán valamennyi, a strandok éjszakájához csatlakozó fürdőhely pontos címe is megjelent, a fürdők maguk is komoly kampányt folytattak annak érdekében, hogy minél több vendégük legyen az esztendő legstrandosabb éjszakáján. Eddig nagyon jó voltunk délután, és most meg megint kijöttünk, úgyhogy kicsit bulizunk. A strandok egyedi kedvezményekkel, színes programokkal is igyekeztek vendégeik kedvében járni. Hullámmedencébe megyünk, mert a mai nap ugye van a strandok éjszakái, és 10-kor is és 11-kor is lesz hullámverés. És közte meg megyünk majd utána gyorsan vissza oda a melegebb vizekbe. A hajdúszoboszlói fürdő egyik specialitása a hullámverés. Ez július utolsó szombatján is vezette a népszerűségi listát. Hát még csak most jöttünk, és én már sokat voltam ott, meg ott is. Véletlen egybeesésként a hajdúszoboszlói fürdő éppen a strandok éjszakáján ünnepelte a megnyitásának 96. évfordulóját. Így kiemelten figyelt arra, hogy a vendégeknek ne csak vizes élményben legyen részük. Nagy örömünkre szolgál, hogy a strandok éjszakája pontosan ezen a napon van, hiszen ma ünnepli a Hungaroszpá, illetve a hajdúszoboszlói fürdő a 96. születésnapját. Így egész délután már zenés műsorral, illetve játékokkal köszöntöttük, illetve vártuk a vendégeket a mediterrán tengerparton, illetve a hajószín. És ma este nagy izgalommal várjuk a vendégeket, egész éjszaka lézersó lesz, illetve 10 órától tűzslonglőrök fogják szórakoztatni a vendégeket, és hát természetesen lesz éjszakai hullámverés is, ami nagyon közkedvelt napközben is a vendégek körében. Az éjszakai fürdőzésnek megvan a maga varázsa. Éppen ezért, hiszen ez a strandok lényege, a fürdőhelyek meghosszabbított nyitvatartással várták a vendégeket. Hajdúszoboszlón például éjfélig lehetett pancsolni. Az Akácliget fürdőben a Karcagi Kátai Gábor Kórház egészségfejlesztési iroda és lelki egészségközpont szakemberei egészségügyi állapotfelmérést, vérnyomás, vércukorszintmérést és életmódbeli tanácsadást tartott a fürdőzőknek. Az esti The Best Company koncertjére már megteltek a gyógymedencék is. A 3 órás élő koncert után az éjszaka fénypontja a vízi tűzijáték volt, amelyet több százan, köztük sok gyermek nézett meg a medencéből és a partról is. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Médiacentrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!